Szerbusz néző, köszöntelek, most egy családról mesélek, mely arról szól, hogyan élte Orbán család életének a fénykorát. Remélem, hogy mesémnek, a magyarok nagy kedvére, boldog lesz majd annak vége, és mindenkinek örömére, eltűnik majd a család, és fellélegzik ez a világ. Történt egyszer réges-régen, volt egy legénye vidéken. Mihály volt az ő neve, született egy gyermeke. Mivel Mihály nagyra törő, így lett fia Orbán Győző. A nagy háborút követően új rendszer lett vidéken. Orbán Győző tanulhatott, üzemmérnökké válhatott, családot is alapított. 63 tavaszán, Székesfehérváron, örömült a családon, megszületett az utód. Orbán Győző hahotázott, nomen est omen kiáltott, így lett fia neve Viktor. Ő lesz mesém gonosz hőse. Átkom szájon összősére, fényes szelek fújdogáltak felvirradt hát a családnak. Orbán Gáspár pártitkár lett, megmozgatott sok-sok követ, de bárhogyan is csinálta fiát, gyorsan megutálta. Embert faragni belőle, kudarcba fúlt ez a terve. Két dúdás, így szól a fáma, nem férnek meg egy csárdába. Viktor más nem tehetett, szülőháztól elmehetett. Orbán Viktor a nagy svihák, szágult sötét gépkocsiján. Megnézem, úgymond mennyit ér összelopott kicsi hazám. Van-e disznó? A tagyának is, meg az állatoknak is, úgyhogy ez egy magyar rendes mongolica. Föld eladó. Nyugdíjalap lenyúlható. Amíg bátran száguldozik, régi sorsán ábrándozik. Egyszer régen, hajdanán éldegélt egy kicsiny tanyán. Éjes-nappal balhézgatott, iszogatott, növényt lopott. Apja durva pokróc ember, fiával ő gyakran zsémbel, fiával ha replikázott, eljárt keze, odavágott. Ráont végül a környékre, s mert az apja rúgta-verte. Apám utolért az ajtó, és hihetetlenül megvertem, emlékszem. Nem tudtam másnap reggel fölkelni, de nagyon, szóval, hogy belém is rúgott néhány rendesen. Elindult hát Budapestre. Beköltözött, egy koleszbe, a ruháit szertehányta, felgyulladt a szobája. Mivel nagy volt a dumája, rátalált a babájára, s a koleszos haverokra. Focizott. És ugatott, koleszbandát alapított. A kolesztársak összeálltak, Fidesz pártot eszkábáltak. Orbán Viktor vagyok, e pillanatban pedig a Soros Alapítvány ösztöndíjasa vagyok. Hangoztatta, de az oxfordi kalandja máig nem látszik rajta. Jó reggelt kívánok, elmennek a fehérvári huszárok, erre-arra jártak, sok kislány meg hátnak. Jó reggelt kívánok, elmennek a fehérvári huszárok. Orbán a belügy kegyeltjeként kikötött a Fidesz élén. Hátszele is akadt bőven, Horváth, Soros, Posgai, segített is ő neki. Hogyha párt van, székház is kell, amin osztozkodtak az MDF-fel. Mert a pártház nagy érték volt, Fidesz vezér arra gondolt, beérik egy szerényebbel. El is adták azon nyomban. Amit nyertek az üzleten, eltüntették saját zsebben. Ebből szerzett jószág ebből vész el. Fidesz banda taktikázott, minden pártot sárba mártott, meg is lett az eredménye. 98 évnek nyarán
erejüket latba vetve, kis gazdákkal lepaktálva, bekerültek a kormányba. Csuhások. Térdre, imához, azt harsogta, neki ment a papoknak. Akkor Viktor nem gondolta, hogy az egyház kell neki, a hatalma ezt igényli. A Fidesz kormány hibázott, embereknek sokat ártott, meg is lett az eredménye, a népe kormányt menesztette. Rossz nyelvek azt állítják, a választást hogy elbukták, Viktor magát gyújkezelje, nem ment fel a Sváb-hegyre, elszökött hát külföldre. A következő választáson meggyesi a láthatáron, sokat ígért, ez lett veszte, bár a választást megnyerte, államkincstárt lenullázta, eltűnt hát a süllyesztőbe. Meggyesi a csomagjával, jót akart és jóra vágyott, de szétzilálta a gazdaságot, lenullázta az országot. Meggyesi, hogy megbukott, Orbán Viktor nagy pehére, Gyurcsány lett a nép vezére. Viktor tőle nagyon tartott, nem is kívánt ilyen sorsot magának. Orbán Gyurcsányt nem szerette, de tudását becsülve készülődött az új harcra. Akit komolyan kell venni, ha az ember tárgyal, mert az próbálja teszi a képesét, az a Gyurcsány nevű ember. Viktor Gyurcsány fóbiája ráhúzódott az agyára. Csoportjait felhergelte, kémeit is bevetette. Gyurcsány az összödi beszédében elismerte, a gazdaságunk nincsen rendben. Bokros csomag sokat ártott, felbőszítve az országot. Viktorunk hát úgy érezte, elérkezett az ideje, Gyurcsány kormányt elzavarni, a hatalmat megragadni. Budapestet felhergelte, híveit utcára kivitte, tévéházat felgyújtotta, rendőrautók égtek sorba. De a böszme nép nem tűrte, Orbán pucsnak ez lett vége. Gyurcsány Ferenc bal sorsára. Válság tört ki a világba. Az összödi beszéd után Gyurcsányt sorsa utolérte, az MSZP menesztette. Bajnai lett az utódja. Bajnai az egy ügyű. Vállalta egy beszédében, a gazdaság érdekében, hogy ő mindent elkövet. Javítja a gazdaságot, le is győzi a válságot, s felemeli az országot. Világválság hosszan tartott, elmélete csődöt mondott. Közeleg a választás. Az ország pénze igen kevés, sínli azt a költségvetés, ő pénzt ezért nem osztogat, sok dolgozót ki is fosztat. El is vonta tőlük ezért, a 13. havi bért. Fájni fog. Ország népe dühében fortyogott, szidják is a kis bohócot. Meg is lett az eredménye. Csökkent pártjának esélye, hogy a jövő választáson tisztességes eredménnyel kerüljön a parlamentbe. 2010-es választások hajnalán a sok baros marakodott, mandátumon osztozkodott. Meg is lett az eredménye, Fidesz mindet jól elverte, s a 2/3 is megnyerte. Mindent vitt a parlamentben. Viktor kedve felderült. Orbán, mint egy kis diktátor, gyorsan munkához is látott, átformálta az országot. Amit Gyurcsány ostorozott hevesen, Orbán Viktor megcsinálta csendesen. Lopott, csalt és hazudott, szegény embert. Ahol lehet kifosztott. 2/3 birtokában, káoszt csinált a hazában. Hatalmat, hogy megragadta, országunknak eldőlt sorsa. Orbán Viktor oly sok bűne, a mesélőnek az élete, kevés ahhoz, hogy elregélje. Ezért csak egy néhányat, mesében elmondhat. Hogy hazádat még kár éri. Ideje hát elbeszélni. Aki bővebben kíváncsi, s ideje van kutakodni, rövid mesét követően, megteheti, s terjesztheti. Orbán első nagy sikere, IMF ezt elkergette, ne szólhasson senki bele. Ország pénzét mire költse? Kevés a pénz. Kell szerezni, nyugdíjalapot el kell venni. 3000 milliárddal Viktor könnyebben ugrálhat. A magánnyugdíjat hogy lenyúlta, anyagilag nincs több gondja. Hogyha pénz kell, hitel ide, oroszoktól kölcsön vette, a kamat az nem számít, a magyar nép igen balga, busásan majd leperkálja.
alkotmányos rendnek őre, bíróságot elintézve, a létszámát megnövelte, az embereit beültette. Többségének birtokában Fidesz mindent megtehet. A totális hatalmának az alkotmány útját állta, Fidesz ezért úgy döntött, alaptörvényt rögtönzött. Latin nyelvet ő nem tudja, de e pár szót megtanulta. Divide et impera. Magas szinten csinálja. Orbán minden fontos helyre az embereit beültette. A magyar ember még nem látja, de a külföldi már kapiskálja, Orbán Viktor kis diktátor. The dictator is coming. Dictator? Diktátorok egész sora. Hülyeségeket csinálva, a gazdaságot sútba dobta. Néró császár Rómáját felgyújtotta. Ceausescu a fővárosát lerombolta, Bukarestet újra húzta. Hitler élettér elmélete országának lett a veszte. A kiskopasz Rákosi jót akart, de befellegzett ő neki. Orbán a kis taoista stadionok megszállottja. Oktatás és egészségügy, levele, stadion kell mindenhova ezelve. Mi a közös e 4 emberben? Megszállottság tönkretette népet és az országát. Orbán stadion programja. Miért került fel a topra? Mert a pénz így számolatlan, elherdálja, nem kis talicskában tolva, de kamionban széjjel hordva. Magyar népnek sok forintja, a fociklubba áramolva, útközben majd el lesz lopva. Az MT Hírcentrum információi szerint 1 milliárd 200 millió forint lehetett abban a járműben, amit a rendőrök a fővárosban egy első kerületi garázsban találtak meg tegnap este, üresen. Orbán stadion őrülete, gazdaságunk tönkretette. Ez a fajta építkezés csak arra jó, ami pénzt ad az Unió, haverokkal összefogva, könnyedén ellopható. Hívei közt, focistája akad bőven, a sok foci akadémiája, termibőszen. A régi Rómában, ha elmentél az arénába, cirkusz is volt, és kenyér. Most a sok stadionban csak cirkusz van. A sok néző hogy hol van. Mivel kevés a kenyér, a stadionok ürességtől konganak. Igaz, a magyar fotballban nem sok látnivaló van. Az embereknek alapjoga, minden, ami szívét nyomja, társaival megoszthatja. Ebben a kis országban Orbán Viktor e jogától az embereket megfosztotta. Minden, ami a nép gondja, kormány által titkosítva. Ha kérdezel, nincsen válasz. Ez a sajtófolyósó, és talán szabad kérdezni. Nem szabad. A látszatot, hogy fenntartsa, szabad szólást hangoztatja, de kiszáját kinyitja, hivatalból ki lesz rúgva. Szabad sajtó, kiherélve, mind ott van már Fidesz kézbe. A média, elkaszálva, haveroknak át lett játszva. Orbán Viktor a népnyúzó, hatalmának eredménye, félmillió kivándorló. Elment mérnök, nővér, orvos, kitervez és gyógyít már most, de nincs is rájuk szüksége. A sok öreg, s beteg ember elhúzhat a temetőbe, úgy sincs rájuk szüksége. Kormányrudat Viktorunk, hogy megragadta, a népnek pénzét osztogatta, a sok gazdag haverjának, s jutott bőven családjának. Közben az országnak házában, feleletként azt harsogja, megmaradt ő szegénynek. Sose voltam vagyonos ember, most sem vagyok, nem is leszek. Orbán és a bandája rezsirizsát kitalálta. Médiájuk attól hangos, Orbán Viktor mi aranyos. A sok pénz az ott maradhat, a sok család zsebében. Ebből viszont szó sem igaz. Áram és a gázára olcsóbb lett a világba. Ennek csekély töredékét Orbán kormány osztotta szét, embereknek visszaadva. A pénzömét megtartotta és lenyúlta, Fidesz bandát gazdagítva. Orbán, Putyinnak pincsie. Putyin pincsie, aki ül, fekszik, és még a farkát is csóválja. Életét Paks 2-re feltette, energia az kell ide, sugárzó arccal hirdetve, nem számít az milyen áron lesz az áram,
Rémálom elázálom. A vérünkkel is bizniszelnek. A fideszes rokonok. Orbán Viktor vejének üzleti köre. Nagyot szakít a vérplazma üzleten. Egy emmi rendeletnek köszönhetően, a donoroknak viszont felére csökkent a pénze. Tiborcs István körüli üzleti kört ismét a magyar állam hozta helyzetbe. Szarházi kis senkiházi tetvek. Orbán is, mint Mikola, a választásról azt vallja, ha a külhoni sok magyarnak az állampolgárságot megadja. Eldől majd az ország sorsa, és fideszes kétharmaddal az országot uralhatja. 4 évre nyerni tudunk, és utána, és Martonyi János professzor úrra nézek, utána mondjuk az 5 millió magyarnak állampolgárságot tudnánk adni, és ők szavazhatnának, 20 évre minden eldőlne ebbe az ország. 2015-ben Viktor, a nagy futballbarát, meghirdette a programját Magyarország jövőjéről. Tehát, hölgyeim és uraim, nem a sportról beszélünk, hanem a magyar jövőről beszélünk. Akkor a gyerekeinkről beszélünk, akkor az unokáinkról beszélünk, azokról a magyarokról, akik itt fognak élni akkor is, amikor mi már nem leszünk. Bolond világban élünk, nem könnyű jól nevelni a fiatal nemzedéket, és meggyőződésem az egyetlen biztos nevelési módszer, amely segít abban, hogy a fiatal nemzedék sikeres legyen, hely tudjon állni a világban, az a sport. Ezért a sport egyenlő a magyar jövővel. A sportot ő csúcsra tette, a kisdőre nem sejtette, egy országnak gazdaságát nem építheti álmára, főként pedig a sportjára. Úgy látszik, a ház ellenzék nélkül is működik, talán nem lesznek olyan élvezetesek a viták. És elvesztünk néhány megfontolásra érdemes érvet is, 90-ben mondta Orbán, és ezt az elvet gyakorolván vezeti az országot, munkájában most ezt látod. Viktorunknak gyávasága, költségvetésünk árára. Alkotott egy hadsereget, mely épségét szolgálja. E seregnek Tek lett neve. Seregének az élére, volt testőrét kinevezte. Simicska, volt pártpénztáros, munkássága igen gyászos, Viktorunkat legecizte, ez lett veszte. Győztesünk ezt nem tűrhette, fekete listára tette. A gázszerelő roma ember mészáros. Lett az újabb fosztogató pénztáros. Viktorunknak barátja és trómanja. Azt meséli, okosabb, mint a Facebookos Zuckerberg, mostanában minden munkát ő elnyert. Viktor, mint azt Göring tette, a nézeteit meghirdette, s szövegében kifejtette. A népet mindig rá lehet venni, hogy kövesse a vezetők parancsát. Ez nagyon egyszerű. Nem kell más tenni, mint azt mondani nekik, hogy megtámadták őket, a pacifistákat pedig megbélyegezni, hogy nem elég jó hazafiak, és ezért veszélybe sodorják az országot. Az Európai Unió a sok pénzt azt odaadta, nem forintban, euróban. Orbán Viktor elherdálta, felesleges dolgokra, osztogatta. Most a pénz hogy fogytán van, s kiderülnek a csalások. Viktor gyorsan odavágott, unióra, hetet-havat kiáltott. A híveit hát felhergelve, ki kell lépnie szövetségből, látható, hogy ez a terve. Fontosabb, mi nemzeti, beszédében hirdeti. Európai birodalmat mélyen, de békésen és rendezetten alakítsuk át. Brüsszelt meg kell állítanunk. Ma a nemzetépítés horizontján kell helytállnunk. A kormányzati felelősséget továbbra is a nemzeti erők kezében kell tartanunk. Orbán győző,
Be nagy kár, hogy nejeddel szórakoztál, s így gyereket összehoztál. Ahelyett, hogy unalmadban egy jó könyvet olvasnál. Orbán Viktor első lánya, Ráhel néven lett ellátva. Apucira hasonlított, okoskodott és lódított. Saját lábunkon állunk, Mondta Orbán és a kicsiny lánya, de ezt a tényt országbánya. Orbán Viktor kedvenc lánya, hamar rálelt a társára, Tiborcs István személyében, nem élnek ők szegénységben. Ráhel írni alig tudott, egyetemen oktatgatott. Ki nem tudja, az oktatja. Egyszer régen, 48-nak tavaszán, szabad sajtót követelve, a forradalmi ifjúság zsarnokait elkergette, kormányrudat kézbe vette. Fidesznek is ez lesz sorsa, gomblyukakban őszi rózsa lesz majd szúrva. Orbán kormányt elzavarják, és újra lészen köztársaság. Rejtvényfejtők figyelem, én a választ nem lelem. Hogy is hívják azt a pártot, mely kirabolja az országot? Rablott pénzt azt jól eldugja, külhoninak osztogatja. A magyar jövőt kiárulja, s rajta függ a haza sorsa. Magyar kötvényt árusítja, a muszkákat kiszolgálja. Buta aki, ezt nem tudja. Mi legyen hát azok sorsa, ki hazáját kirabolta. Magyarok hát figyelem, elfogyott a türelem. Rajtad múlik hallgatóság, rendezzük el Orbán sorsát. 2018-ban, választás lesz Magyarhonban. Zavard el az Orbán hordát, vele együtt, a családját, Orbán Viktor is megmondta. A népnek joga van elkergetnie a kormányt. Orbán takarodj! Orbán takarodj! Elvesz velünk! Lesz még egyszer szép a világ, lesz még magyar köztársaság, hely az idő,